Köszöntöm a stúdióba, itt van mellettem Pastovics Melinda. Kezdjük akkor ugye a témát azzal, hogy pontosan jól tudom, hogy nyáron, te az edzések előtt már egy hónappal nekiálltál erre a szezonra edzeni. Látszott az, hogy nagyon-nagyon motivált vagy. Mesélj erről egy picikét, hogy mi céllal kezdted már az edzéseket egy hónappal előtt. Minden évben úgy megyek neki a feladatoknak, hogy nagyon motivált vagyok. Most külön ugye ezzel, hogy ez a felkészülést így megcsináltuk Krisztián Dámosz kérésére, tehát ő adott ki egy programot, igazából még nem csináltuk sosem, tehát vagy én személy szerint mindig mozogtam nyáron, de tehát azért ez egy nagyon kemény munka volt, társkondi program volt benne. Tényleg azt mondhatom, hogy nagyon-nagyon jó felkészülési idő, tehát felkészülés volt arra, hogy valóban amikor elkezdjük majd a teljes mozgást, addigra már azért ne legyen ez a izomláz és a többi. Tényleg nagyon jól sikerült, de azt gondolom, hogy nagyon sokat számított az, hogy Bakos Nyuszi, Bakos István kapusedző is jött és a klubba, és hát ugye új továbbra is van kapusedzőnk, és vele nagyon, nagyon komoly munkát tudtunk dolgozni, speciálisabb feladatokkal. Úgyhogy igen, hát én nagyon-nagyon készültem erre az évre. Annál is inkább, hiszen én azt gondolom, hogy a klub életében most azért komolyabb célokat lehet tervezni, mint az elmúlt időszakban, hiszen nagyon komoly játékosokat vonultatott fel a stáb, úgyhogy plusz az edzőszemély is, Krisztián Dámosz is egy jegyzett külföldi edző, tehát azt gondolom, hogy ebben az évben azért komolyabban támolhatunk azzal, hogy ez a Siófok esetleg így a kupákban is, a nemzetközi kupában és magyar bajnokságban is komolyabb szintet fog képviselni. Ugye említettél változásokat, beszéljünk egy picit ezekről a változásokról. Érkezett ugye Krisztián Dámosz a tavalyi év végén, érkezett vele Kasper Damborg erőnléti edző, akivel speciális edzés munkát végeztek a konditerembe, és neked úgymond a kapus környezet teljesen megváltozott, új kapustársad lett a Vali személyében, és hát ugye érkezett Bakos István, akit már ismertél, és dolgoztatok együtt. Te hogy élted meg ezeket a változásokat, és a csapat hogy élte meg? Hát kezdeném a Kályhától. Tehát akkor én ide kerültem, én azért elég úgymond komoly lelkiválságban voltam. És nekem akkor abban az időben Farkas Andi és Vova nagyon sokat segített. Tehát most csak az én személyemről beszélek nyilván ebben a kérdésben, és nagyon sok szerepük volt abban, hogy ők felépítettek engem folyamatosan. Na most a változás annyi történt, ami egyébként kapus edző cserélődött ki. Nyilván a kapustársam is, akivel elsősorban nagyon jól megértjük egymást, mert nagyon sok több nyelvet beszél, a közös az angol, és azért mind a ketten olyan szinten tudunk beszélni, hogy megértjük egymást, és arra nagyon nagy szükség van, hiszen amikor nem tudott lenni velünk a meccseken, van egy csomó olyan szituáció, amit mi azért belülről vagy én nem úgy látunk, és kívülről a társ tud segíteni, tehát nagyon fontos, nagyon jól működik a kapcsolat. A másik dolog pedig az, hogy ugye a kapus edző kérdésetet most már azért folyamatosan 3 éve nagyon jó kapus edzőkkel tudok foglalkozni. Legelső sorban mentálisan építettek fel, tehát a személy ő nagyon sokat segített. A Nyuszi az ugye tovább viszi ezt a fonalat. Igazából megértem már a koromban azt az időszakot, hogy kívülről tudom az NB1-es játékosoknak a szokásait, lövéseit, stb. Tehát ők már igazából a mentális tréningben tudnak nagyon sokat segíteni. A másik dolog, a másik része pedig az új külföldi játékosok plusz trénerek érkezése. Hát itt teljesen új szint vittek itt a magyar kézilabdázás történetében. Ők nem az a típusú népek, tehát a dánok, akik úgy túlizgulnák a szituációt, különösebb szituációkat. Bár azért, megmondom őszintén, hogy így zárójelbe téve most először láttam a Krisztiánt is idegesnek a Ferencváros meccs előtt, de ez valahol egy normális, hiszen nekünk ebben az elitben tényleg egy Ferencváros kell, hogy legyen az ellenfelünk, komolyabb ellenfelünk, talán a Győr, de a Győr azért még mindig szintekkel feljebb van. És nagyon érdekes volt ugye a Kaspernek a személye, aki így a kondicionálisan hozott be egy pár új dolgot, így a kondist, termi edzésekben. Nagyon jellemző rájuk, ugye a futások nem hosszú távú, rövid távú, de ezt már többször is elmondtuk, tehát igazából 16 perc alatt mennyből a pokolba tudsz jutni, tehát nagyon komoly kondicionális felkészülést ad ez a munka. Gyorsaság, dinamizmus, tényleg ilyen precizitás, tehát abban másfél órában amit csinálunk, azt gyorsan, pontosan csináljuk. Nagyon sok a regeneráció idő, ami szüksége van a játékosnak a pihenésre egy ilyen komoly munka után. Így összességében
azt mondom, hogy ők új szint vittek a magyar kézilabda és a Siófó, leginkább a siófoki kézilabdázás életében. Az új játékos, hát egyelőre az volt furcsa, így első szemszögből, ugye itt éveken keresztül leginkább magyar játékosok járták a klubot meg, úgyhogy azért most egy kicsit szokatlan helyzet, mert ugye hát spanyol, hol spanyol szavakat hallunk, mondatokat, hol orosz, hol francia, mindenféle dán nyelvek ugye előfordulnak, de így összességében én azt gondolom, hogy a csapat jól megértjük egymást, szerintem most már kezdünk összekovácsolódni, az angol nyelv, ami ugye abszolút közös nyelv, hát tanulgatnak a külföldiek között egy-ketten már magyarul is, tehát órákra is járnak, magyar órákra, úgyhogy szeretnének itt. Ez valószínűleg azt jelentheti, hogy azért hosszabb távon gondolkodnak itt Magyarországon. Ez itt újra a partvonal, folytassuk interjúnkat Pastovics Melindával, a Siófok KC kapusával. Például a Krisztiánnak és a Bakos Istvánnak ez a fajta fanatizmus, a picit a Krisztiánra lehet néha azt mondani, hogy már-már így lazának tűnik kívülről, ez így átragad a csapatra, ez a fajta önbizalom, lazaság, magabiztosság? Abszolút. Amit egy edző képvisel, amit egy edző mutat kifele, azt fogják a játékosok is tudat alatt is, vagy tudatosan is átvenni. Tehát látják azt, hogy nagyon komolyan veszi a munkáját, de mégis ilyen játékosan. Tehát tényleg arról szól, és a Nyuszi is mindig azt mondja, hogy élvezd a játékot, hiszen valahol ez a munkánk, de valahol ez egy szórakozás is. Tehát ezt olyan szinten kell tudni, és nagyon nehéz egyébként, mert a magyar szemlélet, vagy abszolút sok esetben az van, hogy tehát begörcsölnek a játékosok egy olyan szituációban, amikor a legjobban kell, hogy teljesítsen, és ebben van nagy szerepe mondjuk a Krisztiánnak, feloldja ezt a feszültséget, hogy ne az legyen egy játékosban, hogy úristen, vagy túlmotivált lesz a játékos, és azért nem tud teljesíteni. Tehát ezt a középutat meg kell tudni találni. Neki ebben nagy szerepe van, hát a Nyuszi, ő pedig hát nem is kell róla elmondani, hát ő nagyon komoly kluboknál edzősködött, és edzősködik jelen pillanatban is, tehát ő maga is komoly szinten üzte ezt a sportágat, őtőle is tanulni. Ugye, hogy a hallgatók is egy picit jobban megértsék, hogy miről beszélünk itt a Pasival. Tegnap volt például egy nagyon-nagyon aranyos jelenet, a magyar serdülő válogatott edz a déli úti munkacsarnokban. A felnőtt csapat edzésének a végén a lányok zenére nyújtottak, a Krisztiánot játszott a kutyájával. Jöttek be a lányok, és kérdezték ott tőlünk, hogy hát ez a Siófok KC így készül ilyen laza körülmények között. Mondtuk, hogy hát igen, néha belerakja a végére ezt is, de természetesen egy kőkemény edzésen vagytok túl. Beszéljünk egy picit a bajnokságról, 7 mérkőzés elment, 5-öt megnyertetek, 2-t elvesztettetek, szinte minden papírforma szerint történt, a két vereség a Fradi és a Győr ellen. Te eddig hogy értékeled ezt a teljesítményt, ami egyébként, ahogy a fórumokat és a visszajelzéseket olvassuk, csupa pozitív gondolat éri a Siófok KC-t. Nehezen, rögösen indult ugye a Siófok kézilabda csapatának ugye a felkészülésbe, még hát benne volt, hogy ugye nem sikerült olyan játékosokat, olyan posztra igazolni, ahol szükség lett volna, de azért így lassan-lassan összeállt, tehát én azt mondom, hogy mostanra érzem úgy a csapatot, hogy ez a teljes keret és ez a jövőben, ez a csapat fog fejlődni. Én azt gondolom, hogy én ezt mondtam legutóbbi interjú kapcsán is, hogy a Siófoknak ugye azért a Mosó-Magyaróvár meccsen kezdődött el a bajnokság. Tehát az az első győri meccs, ez tényleg egy kiugró teljesítmény volt a részünkről idegenben szerintem, de is az egy elég nagy lökést adott a csapatnak a következő meccsekre. Aztán ugye fokozatosan ugye jöttek azok a meccsek, ami ugye a végére egy olyan hőfok meccseket kellett játszani, mint a Debrecen idegenben és a Ferencváros itthon. Tehát folyamatosan így azért rázottunk bele a kemény meccsek idejére. Szerintem a Debrecen az mindenki számára egy nagy meglepetés volt, még a csapat számára is. Annyira komolyan vettük a meccset, és tényleg olyan szinten kezdtük el a játékot, hogy egyszerűen a Debrecen is letaglóztuk a játékunkkal, úgyhogy ezért is lett végül is sima a végére, mert annyira magabiztos játékot mutattunk szerintem, hogy nincs az a csapat, aki ez ellen bármit is tud tenni. Ugye a Fradi meccs, szerintem a Fradi meccsel egyetlen egy problémám van, szerintem közel volt a két rangadó egymáshoz. Én úgy érzem, hogy nem ennek köszönhető, nem ezt mondom, csak lehet, hogy jobb lett volna, egy picit többet tudtunk volna készülni a Fradira. Igazság szerint volt egy komoly taktikai fegyverünk, vagy egy komoly taktikai célunk, hogy a három legjobb játékosukat, a Hornyákot, a Szucsánszkit és a Penyát 10 gólon tartsuk. Na most szerintem ez sikerült, mert ez 11 gól volt, ugye összesen 11 gólt tudtak lőni. Hát itt-ott nem volt belekalkulálva mondjuk ez az 5-7 méteres, vagy esetleg a jobboldali zicserek. Ott egy kicsit többet éreztem, hogy többször jöttek be, de összességében én az első fél időt én ezt nagyon jónak tartom,
a csapat számára, tehát ez egy kiugró teljesítmény volt. A második fél időben talán egy picit elfáradtunk, abból jöttek a rutintalanabb hibák, a még meg nem ért, és ugye most szállt be Makarin Aguilar, még nem értettük meg egymást olyan szinten, hogy mit akar a másik. Ez volt szerintem a döntő. Tehát ugye ott a Fradi, a Hornyák most érkezett nyáron, de azért ugye a Gerince már évek óta együtt játszik. Tehát ők ezért ebben csukott szemmel ismerik egymás mozdulatait, tehát ebben voltak előrébb, és még ennek ellenére azt mondom, hogy ha nem is egy győzelem, de egy döntetlen benne lehetett volna a meccsben. Tehát mi, ezek a pici nüanszok, ami szerintem, amivel ha biztos vagyok benne, hogy ezekben fogunk előrelépni az elkövetkezendő időkben, akkor viszont abszolút kiegyenlítődik majd a két csapat közötti különbség, ez a pici különbség. Talán annyi lesz majd azért a hátrány, hogy a következő meccset idegenbe kell játszanunk, de azért eddig idegenbe is, én azt gondolom, hogy nem nagyon érződött, hogy idegenbe játszik a csapat, bárhol is volt, úgyhogy remélem ez a tendencia maradni fog. Beszéljünk egy picit a tett teljesítményedről, ugye Debrecenben tévés mérkőzésen, ha jól emlékszem, 57%-kal védtél, és a mező legjobbja voltál. Most a Ferencváros ellen szintén a mező legjobbja voltál, de itt van például az Orbán Anna Mária, aki, ha lehet így nevezni, hát a csapat másik veterán játékosa, de igazából húzzátok a csapatot. Ennyire élvezitek a kézilabdát most így az utolsó években? Remélem, hogy azért még tényleg egy-két év megadatik nekem, mert tényleg most arra érzem azt, hogy érett játékos lettem, rutinos játékos lettem. Nagyon sokat tanultam évek alatt dolgokból, tudatosan tanultam a hibáimból, próbáltam folyamatosan javítani, amiben nem voltam elégedett. Most sem mindig vagyok elégedett, tehát azért ez tény és való. De az biztos, hogy ezekben a hetekben, az elmúlt hónapban én tudatosan készültem ezekre a meccsekre, ezekre az időszakokra, és hát még nem beszélve arról, hogy a további időszak is, tehát nagyon nehéz lesz. Igen, én azt gondolom, hogy most tényleg nagyon jól sikerült a felkészülés ezekre a meccsekre. Nagyon sokat dolgoztam azért, hogy ilyen teljesítményt tudjak nyújtani ilyen fontos meccseken. Tudtam azt, hogy szükség lesz erre a teljesítményre. De hozzáteszem, azért az sem egy elvetendő kérdés, hogy azért a csapat előttem nagyon-nagyon komoly védekezést produkál most már meccsek óta, vagy előttünk. Ez a 3-2-1-es rendszer, amit a Christian Dámoszi szeret játszatni, ez a nyitott védekezés, ezzel nagyon kevés csapat tud olyan szinten kézilabdázni, ami tehát nem tudja egyszerűen megtörni ezt a védekezést. Vannak még hibák, persze, természetesen, meg azért egy-két csapatban azért tényleg egy-két játékos azért a jobb játékosok könnyebben meg tudják találni a lehetőségeket ebbe a védekezésbe, de összességében azt mondom, hogy nagyon jól működik, és nagyon jól el tudjuk bizonytalanítani ezzel az ellenfél játékosait. És hát ehhez jön az, hogyha ugye megvan a segítség előttem, akkor nekem is könnyebb egy könnyebb védés után egy bravúrosabb védés, és hát ez az egész egy ilyen összetett komplex dolog. Annáról beszéltél még, szerintem Anna is mostanra ugyanabban a cipőben jár, mint én, hogy mostanra is egy érett rutinos játékos lett. Komolyabb a hozzáállása is, tehát tudja is, nem volt eddig probléma vele, csak hogy tudja is, hogy szükség van az ő rutinjára ebben a csapatban. Ha nem is végig játszik, de abban az időszakban, amikor ott van, akkor azért mindig tud egyet lendíteni a csapaton. Úgyhogy nagyon fontos az ő személye is. De hozzáteszem, tehát itt most egy csapatról beszélünk, itt ugyanolyan fontos azok az emberek is, akik éppen lentülnek a padon. Nagyon jól tudja forgatni például a Dámozé a csapatot, tehát mindenkit folyamatosan tűzben tart, hiszen kell is, mert nagyon hosszú ez a bajnokság, és ezt 6-7 emberrel nem lehet megoldani, tehát mindig kell, hogy legyen egy olyan játékos, aki a padról is, ha beszáll, akkor tudjon lendíteni a csapat szekerén. Vannak olyan játékosok, akik 60 perceket játszanak végig, és nem igazán elfáradnak, tehát nem igazán biztos, hogy nem lehet használni folyamatosan meccseken keresztül, tehát kell, hogy jöjjön friss ember. Úgyhogy összességében én azt gondolom, hogy most jó érzéseim vannak, remélem, hogy ezek meg is fognak maradni. Két gyors kérdés még a végére. Nem titok, Németh András szövetségi kapitány meghívott téged a 28-as bőkeretbe. Álmodsz arról, lehet ebből még világbajnokság is esetleg? Megmondom őszintén, hogy én nem nagyon számítottam már arra, hogy én valaha válogatott kerettag leszek. Nem azért, mert nem hiszek benne, vagy nem. Tehát én azt gondoltam, hogy talán eljött ez a kor, hogy itt, amit csinálok, azt még jól csinálom ezekben a pár évenbe, de mindig mindig a Farkas Andi is mondta, hogy sosem mondjál le róla, mert mindig lehet. Tehát sose lehet tudni, és úgy én úgy voltam, hogy jó, csinálom a dolgom, élvezem a játékom, szuper, ha én egyszer válogatott leszek, annak is nagyon-nagyon fogok örülni, és hát most ugye ez bekövetkezett, hogy így a kerettag vagyok. Nagyon-nagyon örülök neki, de nem vagyok elbizakodott, hogy szükség van rám, akkor menni fogok. Én már beszéltem az Andrással is, Németh Andrással is, miután kiderült ez, hogy beírt a negyedik kapus,
pszichológusnak, mondta, hogy számít rám, ha bármilyen olyan dolog van, én már mondtam neki, hogy örülök nagyon a lehetőségnek, úgyhogy számoljon is velem, és tényleg ez egy plusz motiváció is, de és egy plusz jó is az életemben. Tényleg azért ugye ennek a halatán azért ugye az elmúlt időszakban úgy jó érzések voltak bennem. Megyek a válogatottba, akkor annak is örülök, hanem természetesen akkor se leszek keseredben, mert itt csomó olyan feladat van, ami rám vár, és meg kell oldanom. Végezetül ugye a Siófok KT3 sorozatban érdekelt. Én most mondok egy sorozatot, és arra szeretnélek kérni, hogy mondj egy helyezést, amivel a szezon végén elégedett lennél. Magyar bajnokság? Nagyon összetett kérdés, mert a magyar bajnokság azért az most látotta is, hogy évről évre mondhatom azt, hogy a világ egyik legjobb bajnoksága, tehát nagyon picivel marad le az összes többi nemzet. Tehát pont azért azt mondom, hogy ez a keret most arra alkalmas, hogy az első négybe legyen, és nagyon-nagyon szeretném is, és ott bármelyik helyezés elfogadnék, leginkább a harmadikat, de persze, de ez az én személyes vágyam, de azért azt is látni kell, hogy mindenhol elég komolyan igazoltak, tehát az első 6-7 csapat, én azt mondom, hogy esélyes arra, hogy a négybe legyen. Magyar kupa? Hát az nagyon változó, tehát most azt mondom, hogy túlmegyünk két fordulót, egy viszonylag szerényebb képességű csapat ellen, és utána jön egy Győr, vagy jön egy Fradi idegenbe, akkor azt mondom, hogy huha. De hogyha sikeresen odaérünk, mint az a második évenben, amikor a Debrecennel játszottunk itthon, az például az is egy nagyon-nagyon éles meccs volt, azt hiszem 2-3 volt közte a végén. Nagyon megküzdöttünk azért, hogy bekerüljünk, de az például egy olyan volt, hogy tehát ott volt szansz bekerülni a harmadik, vagyis a négy közé a Magyar Kupába Dabassa. Tehát én azt gondolom, hogy ott nagyon sok múlik a sorsoláson így összességében. És az EHF kupa? Hát az EHF kupa az meg folyamat, tehát ott is ugyanazt tudom mondani, hogy a Dunafer volt EHF kupába, és ott megkaptak egy Rostovot, tehát nem tudtak tovább menni, hiszen 8 között kiestek. Ott is azon múlik, hogy milyen ellenfelet kap. Én azt gondolom, a 8-ba a jutásért már komoly ellenfelek vannak. Ott kiki meccsek vannak, tehát ott nagyon kőkemény. Ott idegenbe úgy kell menni, hogy egy gólos vereség a minimum, ami lehet. Tanulva ugye a nemzetközi kupa tapasztalataimban, tehát amikor kint játszunk, akkor az a legfontosabb, hogy minél kevesebb vagy egy-két gólos győzelem, hogy itthon aztán be tudjuk húzni. Tehát ott is nagyon sok múlik azon, hogy milyen ellenfeled, mennyire erős ellenfeled kapsz. Pasi, nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél a Part FM Rádió stúdiójába. Nagyon sok sikert kívánok neked és a csapatnak is az idei szezonra. Köszönöm szépen, vendégem volt Paslovics Melinda. Én is nagyon szépen köszönöm.